Sziasztok, Máté vagyok! Ebben a videóban bemutatom nektek, hogy hogyan készült ez a kis epoxival kiöntött kávézóasztal. Vásároltam 2 darab nagyjából 2,5 méter hosszú amerikai dió pallót, mert szeretnék készíteni egy ebédlőasztalt, de annak a hossza csak 1,60 lesz, így arra gondoltam, hogy a leeső kb. 1 méteres darabból gyakorlásként készítek egy ilyen kis asztalkát, hiszen korábban még nem volt dolgom epoxi gyantával. Az első lépés a faanyag megmunkálása. Ha nincs asztalos műhelyetek, ami hozzáteszem nekem sincs, akkor ezeket a műveleteket el tudjátok végezni kézigépekkel is. A másik megoldás, amit én is választottam, hogy bekéretőzünk egy asztaloshoz. Először hosszirányban ketté lett vágva a palló, majd az egyengető gyalugépen ki lett alakítva síkba egy lap, és hozzá derékszögben egy él. Ezután a vastagsági gyalugépen kialakítottuk a másik lapot is, az előzővel párhuzamosan. Itt láthatjátok, hogy az egyik darab végén van egy kis repedés, amit szintén ki fogok önteni epoxival, így nem kell rövidebbre vágni az asztalt. A gyalulás után már felbukkant a dió szép rajzolata, így nyugtázhattam magamban, hogy ez nagyon fog tetszeni nekem. A következő teendő, hogy eltávolítjuk a háncsot az élekről, amihez egy sarokcsiszolót és lamellás csiszolókorongot használtam. Erre azért volt szükség, mert minden lazarésztől meg kell szabadulni, hogy az epoxi gyanta egy jó kötést tudjon kialakítani. A faanyaggal egyelőre nincs több teendőnk. Most a szerszám elkészítése következik, ami gyakorlatilag egy keret, amibe belerakjuk a fadarabokat, és ebbe fogjuk önteni az epoxit. Ezt naturforgácslapból fogom elkészíteni, így a belsejét be kell fedjem ezzel a ragasztószalaggal, hogy a gyanta ne ragadjon bele. A szalag az Epodex nevű német márkától van, úgy, ahogy az általam használt epoxi gyanta, és majdnem minden egyéb az epoxi kiöntéséhez kellő tartozék is, amit használni fogok. Nagyon fontos, hogy ez a keret jól szigeteljen, különben a drága gyanta kifolyhat belőle az apró réseken, ami igen kellemetlen lenne. Így néz ki a keret, miután minden belső oldalt befedtem a ragasztószalaggal. A hossza a pallók hosszával megegyező, vagyis majdnem kereken 100 cm, a szélessége pedig már a kész asztal szélessége, ami olyan 44 cm lesz. Először a keret 4 oldalát csavaroztam össze, és miután derékszögbe állítottam, rárögzítettem az egészet a szerszám alapjára. Hát ez lett volna a megfelelő alkalom, hogy a keret alsó élét beszilikonozzam. Én persze ezzel ellentétben a szilikont a keret belső oldalának alsó sarkába hordtam fel, ahol az aljával találkozik, ami később ahhoz vezetett, hogy a nagyon pontosan illeszkedő fadarabokat nem tudtam teljesen a szerszám aljába nyomni, és az epoxi gyanta egy kicsit befolyt alájuk. Ezzel formaleválasztó sprével is befújtam a szerszámot, mielőtt beleraktam volna a fadarabokat, hogy a gyanta biztosan ne ragadjon bele. Itt láthatjátok, hogy a kis repedést is előkészítettem az epoxi öntésre. A keretem elég szűk volt, így a fadarabok viszonylag jól megszorultak benne, de a biztonság kedvéért lerögzítettem őket pillanatszorítókkal is. Ennek oka, hogy az amerikai dió faanyag sűrűsége alacsonyabb, mint az epoxi gyantáé, így előfordulhat, hogy felúszik a gyanta felszínére. A következő lépés, hogy a fa íves éleit lealapozom ezzel az Eco rendszerrel, ami egy gyorsan száradó, 2 komponensű epoxi gyanta, aminél a keverési arány 2 rész a gyantából és 1 rész az edzőből. Így néz ki összekeverve. A célom ezzel, hogy lezárjam a fa pórusait, amivel meggátolom, hogy az öntés után a faanyagból esetlegesen távozó levegő buborékokat képezzen a gyantában. Ez a faanyag higroszkópossága miatt fordulhat elő, ami azt jelenti, hogy a saját nedvesség tartalma mindig a környezete nedvesség tartalmához igazodik, tehát ha a környezete szárazabb, akkor vízpárát bocsájt ki. A maradékot beleöntöttem a szerszám aljába, hogy a fadarabok alatti réseket lezárjam. A mennyiséget egyébként az Epodex oldalán található mennyiségszámlálóval határoztam meg, amit ti is tudtok használni teljesen ingyen. Itt látható a Pro Plus rendszer, ami szintén egy 2 komponensű rendszer. Először a gyantát, majd az edzőt öntöttem a vödörbe.
A keverési arány az ECO rendszerhez hasonlóan 2:1. Ezzel a rendszerrel 5 cm vastagságig lehet egy folyamatban önteni, és színező anyag nélkül a térhálósodás után teljesen átlátszó. Ehhez a kis asztalhoz egyébként 6 kg-ra volt szükségem, tehát 4 kg gyantát kevertem össze 2 kg edzővel. A gyantát szándékosan erre a keverőpálcára öntöttem rá, hogy csökkentsem a keletkező buborékok mennyiségét. A színezéshez ezt a mély fekete pasztát fogom használni. A gyantához adás után a keverék átlátszatlan lesz. Az alapos keverés nagyon fontos, mert a nem összekeveredett gyanta és edző nem térhálósodik ki. A vödör tartalmát azért öntöm egy másikba, hogy az esetlegesen a vödör peremén vagy alján megmaradó nem összekeveredett részek ne kerüljenek bele a végleges öntvénybe. Így nézett ki a történet körülbelül 72 óra száradás után. Látható, hogy az epoxi szintje egy kicsit lecsökkent, mert befolyt a pallók alá és a végeikhez. Egyértelmű volt, hogy fel kell töltsem ezt a szintkülönbséget, amihez egy kis csiszolással készítettem elő a felületet. Itt láthatjátok majd, hogy mennyire pontos a mennyiségszámláló, amit korábban említettem. Újabb 3 nap várakozás és a térhálósodás befejeződése után lebonthatjuk a szerszámot az asztalról. Itt egyből láthatóvá válik, hogy milyen sok gyanta folyt be a pallók bütűjéhez. Ez mindenképp nagyobb odafigyelést igényel majd a nagyobbik asztal készítésénél. Egy pár rég segítségével sikerült könnyen leválasztanom az asztallapot a szerszámról, és egyből láthatóvá vált az is, hogy mennyi anyag folyt be a fadarabok alá. Nem egy hatalmas mennyiség, de egy kis odafigyeléssel legközelebb már ezt is el tudom kerülni. Mielőtt tovább haladtam volna, megint bekéretőztem egy asztalos üzembe, de csak annyira, hogy síkba csiszolják nekem az asztallap két oldalát. Ezután már kialakíthattam a furatokat, amelyekbe a lábakat tartó menetes hüvelyek fognak kerülni, és így már készen is állunk az utolsó gépi műveletekhez, ami nem más, mint az élek lemarása és a csiszolás. Az asztal kinézetét tekintve egy elegáns, letisztult stílust céloztam meg, így az élek lemarásához is egy egyszerű 3 mm-es lekerekítést választottam. Az epoxit a térhálósodást követően ugyanúgy csiszolhatjuk, mint a fát, noha egy kicsit eltérően viselkedik. A csiszolópapírt hamar eltömíti, és emiatt egyenetlenségek jelenhetnek meg a felületén. Hogy ezt elkerüljem, a felületet rendszeresen portalanítottam egy mikroszáras törlőkendővel, és a csiszolópapírt is sűrűn kifújtam magas nyomású levegővel. Ez a folyamat egy kicsit nagyobb odafigyelést igényel, de ez elengedhetetlen ahhoz, hogy szép felületet kapjunk, és a felületkezelés ne dobja fel a csiszolási hibákat, amik nagyon szembetűnőek lehetnek. A gyanta kijöntése után a második legélvezetesebb részhez érkeztünk, ami a felületkezelés. Ehhez egy kemény olajat választottam, amit nagyon egyszerűen egy pamut ronggyal lehet felhordani, csak arra kell figyelni, hogy utána a felesleges olajat töröljük vissza, hogy ne maradjon foltos a felület. Nagyon jó választásnak bizonyult, mert nagyon szépen kiemelte a faanyag gyönyörű rajzolatát, de a felület nem lett túl fényes vagy csillogó, amit mindenképp szerettem volna elkerülni. Ezt a folyamatot egyébként 3-szor ismételtem meg 24 órás közökkel, és mindig visszacsiszoltam egy kicsit a felületet felhordás előtt.
lábak rögzítéséhez ezeket a menetes betéteket használtam imbuszfejes csavarokkal. Lábanként 4-nek volt hely, és mindet besüllyesztettem az asztallap aljának a síkjába. A lábak anyaga egyébként 30x60-as zárt szelvény, és velük együtt az asztal teljes magassága 47,5 cm lett. Itt láthatjátok a végeredményt, amivel teljesen elégedett vagyok, nagyon tetszik, nem billeg, nagyon masszív lett és mutatós. Remélem, hogy nektek is tetszik, ha igen, dobjatok egy lájkot a videóra és iratkozzatok fel a csatornára. Ha kérdésetek van, nyugodtan írjátok meg, szívesen válaszolok. Ha szeretnétek még ilyen epoxis tartalmat, azt is írjátok meg, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!